Üdvözöllek videósorozatunkban, ahol bemutatjuk a World Ventures utazási klub álomútjait és összehasonlítjuk ezen álomutak árait a legnépszerűbb foglalási rendszerek és utazásszervezők áraival. Én Kanász Gábor vagyok, a World Ventures Álomút Klub tagja és független képviselője. A mai részben egy európai álomutat fogok összehasonlítani. Itt vagyok a foglalási rendszerünkön, illetve a Dream Trips álomút oldalunkon, és szemezgettem az európai álomutak közül, és itt kiszúrtam egy amszterdami álomutat augusztusban, és mivel Amsterdam az egyik kedvenc városom, tavaly nyáron egy felejthetetlen hetet töltöttem itt a világbajnokság ideje alatt, tehát tényleg szuper város, fantasztikus épületei vannak, és a csatornák egyszerűen hihetetlenül gyönyörűek, ezért úgy gondoltam, hogy megnézem ezt az utat. Nos, ez az út augusztus 23 és 26-a között van, 3 éjszaka 4 nap, $339 kerül, tehát $678 kerül két főre, mínusz 120 pontnyi dollár felhasználható, tehát az mínusz 120 dollár, $558 kerül ez az út, és ez 4 nap 3 éjszaka a Hotel Okura Amsterdamban, ami egy szuper elegáns, japán szállodalánc szállodája, és ez egy deluxe szobában, egy duplágyas szobában van, minden nap reggelivel, benne van egy 24 órás hop-on-hop-off városnéző vízibuszi egy két főre, és a 100 Highlights Cruise keresztül Amsterdamon, ami bemutatja Amsterdam leghíresebb részeit, erre is két főre egy jegy, benne vannak az összes adók és egyéb költségek, benne van egy host, azon kívül benne van egy üdvözlő cocktail party az első nap, és a Platina klubtagoknak egy privát reptéri transfer van oda-vissza a hotelhoz, ami azt jelenti, hogy a Schiphol reptéren egy gyönyörű Mercedes limuzinnal várják minden klubtagot és a párját, és viszik el a hotelba, és az államút végén pedig oda viszik vissza, és még egyszer ez két főre $558 kerül a Hotel Okurába reggelivel és ezekkel a programokkal, amiket az előbb felsoroltam. Most nézzük meg, hogy mibe kerülne ez a Booking.com-on. Ugye itt van a Hotel Okura 5 csillagos szálloda, tényleg nagyon elegáns, érdemes megnézni a képeket, tényleg egy nagyon minimál design, fantasztikus a medencéje, a szálloda szobái, illetve az egyéb részek a szállodában, és van egy Michelin csillagos étterme is, tehát tényleg ez Amsterdam egyik legkomolyabb luxus szállodája, és itt augusztus 23-26 között nekünk kell egy deluxe szoba kétszemélyes ággyal reggelivel, itt van, ez $1118 plusz 5% idegenforgalmi adó, ez durván $1170 jön neki a Bookingon keresztül reggelivel, csak a szállás. Aztán itt van a 100 Highlights Cruise Amsterdamba a hajótúra jegy, az 16 euró per fő, tehát az 32 euró, durván $35 két főre. Azon kívül itt van még a Hop-on Hop-off vízibusz jegy, ami 50 euró két főre, tehát az durván $55, és akkor itt van még a reptéri transfer, a privát transfer, ugye a Hotel Okurába, a Shieldporttól csak egy irányba 92,50 euró, azaz $100, tehát oda-vissza ez egy $200 elég drága mulatság lenne. Nos, hát nézzük meg összegzésképpen, hogy akkor mi is a különbség itt a kettő között. Tehát ez az amszterdami túra a híres városrészekbe augusztus 23-26 között, 4 nap 3 éjszaka, a Hotel Okura Amsterdamban, a saját szervezésünkben a Bookingon keresztül reggelivel $1170 csak a szállás, plusz a városnéző hajótúra $35 két főre, a Hop-on Hop-off vízibusz jegy 24 órára két főre $55, és a privát reptéri transfer oda-vissza $200 kerül, tehát összesen ez $1460, azaz 380 000 forintba kerülne a saját szervezésünkbe. Nézzük meg, hogy ugyanez az út, ugyanígy 4 nap 3 éjszakára, ugyanebben az időpontban a Hotel Okura Amsterdam szállodába a World Ventures álomút keretében egy üdvözlő cocktailpartival, a városnéző hajótúrával, a Hop-on Hop-off vízibusz jeggyel és a privát reptéri transferrel kettő főre $558,
azaz 145 000 forint. Tehát majdnem az 1/3 kerül, mint hogyha saját magunk szeretnénk ezt leszervezni. Na most, hogyha levonjuk a privát reptéri transfert, mert az tényleg extra luxus, az $200, még így is jóval kevesebb, mint a felébe kerülne, hogyha a World Ventures államút keretében tesszük meg az utat. És úgy gondolom, hogy ez a példa is ékesen bizonyítja, hogy miért érdemes a World Ventures államút klub tagjának lenni. Köszönöm szépen a figyelmet, ez volt a heti árösszehasonlító, és ha te is szeretnéd megtudni, hogyan lehetsz te is tagja a világ legkirályabb VIP utazási klubjának, hogyan járt be a világot nagykeráron és 5 csillagos színvonalon, akkor keresd meg azt a személyt, aki megmutatta neked ezt a videót. További szép napot kívánok!